Egy nap Jerry Lawson ült a szobájában, és kedvenc Pong-konzolját nyüstölte. Megóhatatlan. Több nem is kell a felhőtlen szórakozáshoz. Múltak a percek, órák, és egyszer mégis megszállta a szkepticizmus szellem. Ugye ez a 6 játék van minden gépen, és rajtam kívül gyakorta már mindenki megunta. Kéne valami kellemes fondólat, valami plusz! Maga meg kicsoda? Nem kell félned, Mephisto vagyok, és megérintett a benned lomó kétkedés, a tökéletes alkotásban. Vagyis maga az ördög, de miért is nézel ki úgy, mint én? Mindannyiótokban van egy kicsi belőlem, egy vagyok veletek. Viszont nekem egy kicsit több kell az erőmből. Engedd meg, hogy segítsek. És mit kérnél cserébe? Az elsőszülött fiam életét? Vagy talán a lelkemet? Láj, merődj már ennyire maradni! 60%-os részesedést kérek. Én adom a tőkét, te a szakértelmet. A cserélhető játékunkkal, vagyis a kártyacsekkel. Mi leszünk a videójátékipar urai mindörökre. Haha, micsoda ötlet! Benne vagyok! És így történt, hogy az ördög eltékozolta a pokol felhalmozott 1000 éves vagyonát. It all began in 1972 with a bunch of Silicon Valley rebels who quit their boring 9-to-5 engineering jobs to pursue a computer games dream. No, csak megszabadultunk az 1983-as videójáték válság terhétől, és mostantól foglalkoztunk vidámabb dolgokkal. A most következő epizódok egytől egyig mind különlegesek lesznek, mai alkalommal köszöntsétek Mészáros Gyuri kollégámat, barátomat és egyben művésztársamat is, üdvözöljétek! Ezt az epizódot az ő gépével és segítségével vesszük fel, az ezt következőket viszont egy kamerával, amit konkrétan egy hete vettem. Mert az eddigieket ezzel a szarral oldottam meg. Ergo láthatjuk, hogy melyikkel sikerül jobban a felvétel. Most viszont következzen egy teljesen szokványos, okoskodó Atarian felvezető. A videójátékok aranykora nem más volt, mint hatalmas kísérletezés. Nem voltak kitaposott ösvények, követő példák, egy évtizeddel ezelőtt csak szórakozott mérnök ökörködtek játéknak, csak jó indulattal neveztő szerkezetekkel, a külvilágtól elzárva, illetve hatalmas számítógépeket, őrületes óradíjakért egyetemisták játszottak szöveges kalandjátékokkal, vagy pár pixelből álló egyszerű gálmákkal, sokszor nem is képernyőn, hanem papírszalagra nyomtatva. A barna dobozból fejlesztett Magnavox Odyssey volt az első, mely igen borsos áron, de eljutott a lakossághoz, és töménytelen mennyiségű Pong-konzol követte. De az idő haladt, és a legtöbben, akik konzolgyártásba kezdtek, egyszerűen csak megvásárolták az AE3 8500 csipet, képítették köré a diódákat, tranzisztorokat, kondenzátorokat, meg persze a két potmétert, illetve a kapcsolókat, aztán hadd szóljon! Nem is szabad csodálkozni, hogy 5 éven belül 1977-ben bedőlt a rengeteg egy kaptafára készült gép alatt az egész iparág, amit csak a Magnavox és az Atari élt túl. Végül a második generáció az Atari 2600 által indult útjára 1977. szeptember 11-én. Viszont az átmenet korán sem volt ennyire éles. Van egy méltatlanul elfeledett konzol, mely ugyan mutatott rengeteg hasonlóságot a Pong konzolokkal, viszont rengeteg olyan tulajdonsággal is rendelkezik, melyek később meghatározója váltak a második generációs videójáték konzoloknak. Az úgynevezett Homebrew Computer Club rengeteg nagy koponyát kitermelt, köztük Steve Jobs és Steve Wozniak Apple alapítókat is, de nem szabad elfelednünk Jerry Lawsont, aki megalkotta az 1976. novemberében piacra dobott, vagyis most 40 éves Fairchild Channel F gépet. Amit Lawsonról tudni kell, hogy igen, a videó elején nem afroamerikai voltam, bocsássatok meg, nem volt elég kakaó a közértben! Szóval, amit róla tudni kell, hogy abszolút de hobbi műszerészből lett kiváló mérnök.
aki már 1974-ben megalkotta a Demolition Derby nevű árkád kocsizós gépet, de igazán nagyot a Fairchild nemzetközi félvezetőgyártó vállalat videójátékos szekciójának igazgatójaként vitte véghez, amikor megalkotta a Fairchild Channel F konzolt. Miután egy éven belül az Atari 2600 kicsinálta a konzoljukat, Videosoft néven 3 programot adtak ki a trónfosztó gépre, ezek egyike lényegében egy tesztkazetta volt. Sajnos ma már nincs köztünk, 2011-ben súlyosbodó cukorbetegsége elszólította az örök pixelmezőkre. No de gondolom, hogy ti is inkább a gépre volnátok kíváncsiak, hát lássuk csak, hogy mit is tud ez a szerkezet. Ami elsőre mindenkinek feltűnhet, hogy hatalmas és nehéz férfias formatervezéssel. Magyarul szögletes, mint a dög. És ami még nagyon gyorsan szemet szúr, az a szokatlan kontroller. Kétféle jelent meg a géphez, az egyik ez a kifé érdekes alakú cucc. Lehet mozgatni, mint a joyt, forgatni, mint egy peddelt, és felhúzogatni, mint... Na jó, tudom, hogy mire gondoltok, szerintem is kínos. Ha esetleg valaki ezzel szeretne nyüstölni az Atari-ját, Video Command néven fut a 9 pines kiadása. És mivel rettenet ritka gép és rendkívüli módon érzékenyek az irányítói, én szerencsésnek mondhatom magam, hogy mindkettő tökéletesen működik. Sajnos más pontokon már közel sem az, ha bedugom, rögtön áram alá kerül, illetve hiányzik a fedéltároló, ahová az irányítókat tehetjük. De mivel 3 ropiért vettem teszteletlenül, amiért kvázi ajándéknak számít, ajándékkonzolat meg ugye ne nézd a pixelét. Ami nekem jutott, az egy német kiadású Saba Videoplay, gyakorlatilag az összes nyugati, illetve északi ország elkészítette a saját változatát, ami nem más, mint az első Fairchild Channel F-nek a PAL változata. Amennyire én tudom, a kazetták nem biztosítanak átjárást a különféle géptípusok között, bár nem lepődnék meg azon sem, hogyha ezt senki nem tesztelte volna. Ami érdekes ezen a gépen, hogy az első Fairchild kiadások még a Pong konzolokhoz hasonlóan egy beépített hangszórónát kommunikáltak, a másik pedig, amit sokáig nem értettem, hogy mi is ez az antenna bemeneti toldalt. Hogy ez valami olyan kimenet lehet, mint a Videoton-féle Military Pong esetében, melynél dupla méldugós kábel kell ahhoz, hogy összekösd a tévével. De tévedtem, elméletben, ha a gép ki van kapcsolva, átengedi az antenna jelet a tévébe, így zavartanul lehet nézni a Beverly Hills-i zsarukat, viszont bekapcsoláskor a bemenetet lezárja és a saját jelét küldi tovább. Érdekes! Ezek szerint Jerry kitalált valamit, ami sokkal használhatóbb, mint a korabeli Pong konzolok, illetve Atari gépek esetében használt switchbox, és gyakorlatilag pont ezt az ötletét nem lopta el senki! Ami ezt a gépet mégis nagyon különlegessé teszi, hogy a legelső konzol, ami külső cartridge-eket használ, igaz 2 beépített játék is van benne. Szép nagy sára kazetták, kifestőszerű hangulattal, ami az USA-beli kazikon csak még feltűnő. Nekem ez a 3 kazettám van összesen, és ez sajnos romhibás, amit azért sajnálok nagyon, mert a Dudget nevű egyszerű ügyességi játék található meg rajta, amit talán az egyik legjobb a konzolon. De éppen ezért nem félek szétkapni. Lássuk csak, mit rejt ez a műanyagba zárt történelem. Azt a büdös micsoda helykihasználás! És pontosan úgy néz ki, hogy a Space Invaderök részeges nagypapája. De nem bántom, mert minden kezdet nehéz, és az első elektronikus gitárt is serpenyőnek csúfolták. De most nézzük a gépet technikailag, hogy mit is hozott össze Lawson, Nick Telsford és Ron Smith. Tudni kell, hogy rendkívül bonyolult és számra kissé átláthatatlan a töménytelen chipből álló alaplap felépítése, lényegében egy központi chippár alkotja a CPU-t, mely az első között képes létrehozni mesterséges intelligenciát. Magyarán ez volt az első dual-core processzor, de ne gondoljátok túl, mozog néhány karakter a képernyőn önállóan és kb. Ennyi. A képernyőn 102x58 pixel volt látható, 8x8-as, illetve 4x5-ös méretű sprite-okkal. Csak vonalvezetőnek. A Game Boy felbontása 160x144 pixel volt, és az SNES-hez tartozó speciális konverter kazi lényegesen óvatosabban nagyította a képernyőre, mint a Fairchild. A gép 3 színt kezelt, a kéket, zöldet és vöröset, ehhez jött a fehér és fekete. A fekete háttér előtt minden fehér színűvé változott. A képernyőt 2 KB virtuális RAM tárolta, a programkódot pedig egy 64 byte-os központi RAM.
64 byte-on ez a rövid mondat sem fér el, nemhogy egy rendes játék. A géphez amúgy készült volna billentyűzet és ahhoz 3 játék, de ebből bizony semmi sem lett. Az Irkon által kiadott második modul elég gyorsan megadta magát, és 83-ban befejezték a gyártását, egyszerűen esélyesen volt az Atari 2600 és riválisai ellen. Szerintem mindent elmondtam a konzol, amit tudni érdemes, van hozzá 2 darab kazettám, valamint a beépített játékok, viszont mindegyikhez el kell egy játszópajtás, úgyhogy gyere csak Gyurikám, mert ilyet még tudja, hogy nem fogtál a kezedben. Gyere Gyurikám, és érezd magad megtisztel, hogy ezzel a fantasztikus géppel játszhatsz egy picit. Sziasztok! Akkor lőjük be, ne is húzzuk az időt, mert ez egy fantasztikus utadás lesz 1976. Kellemes. Kezdjük akkor a második játékkal, ami azért körülbelül a te értelmi képességek is megfelelő lesz. Hát látod, amit látnod kell. Ez gyakorlatilag nagyjából megegyezik az összes Pong-konzol játékaival. Viszont ami tök érdekessé tesz az egész, az, hogy amikor így mozgatod a pedölöket, akkor amiket csúszkának is szokás mondani, valamiért beorientálódnak a csúszkák közepére, amit nem teljesen értek, de hát ez a konzol ez itt tartalmaz elég sok meglepetést. Ami ugye egy alapjellemzőknek a viszonylag egyszerű sportjátékoknak, hogy rengeteg alternatív RPG elemet építettek bele, és ez miatt rengeteg különféle befejezésre szolgálhat, a karakterek ugye interakcióban lépnek egymással, és ezért gyakorlatilag az újrajátszási faktoruk is rendkívül módon magas. A szimuláció az valami hihetetlen, tehát amikor nézel egy teniszmeccset tévében, az valami pontosan ugyanígy néz ki, tehát még a hangeffektek is teljesen életűek, és ezt a 3 hangot adják ki a sportolódik, amikor jönnek ezeket ugye a kamerában, amikor éppen veszik őket. Elméletileg amúgy lennie kellene színeknek, de itt én most pont egyet sem látok. Lehet, hogy a konzol hibája, lehet, hogy a TV hibája, lehet, hogy a kábel hibája, lehet, hogy az univerzumban valami megtörtént, és a fekető közepén vagyunk. Na, beakasztottuk majdnem a gól, tényleg a David hiszem. Bocsánat! Elrontja az egyik nőrömet. De most tovább megyünk az Advanced verzióra, mert ennek a játéknak van egy sokkal bonyolultabb változata, és érdemes a kipróbálni. Ne csigázz, mindenképpen kíváncsi vagyok. G-pont, induljunk. Amit látod, ez már a foci, tehát a teniszhez képest ez hatalmas előbb, miért is? Egyik az, hogy minden irányba el tudsz mozdulni, tehát azért na. Ez már egy hatalmas dolog. Hoppá, nekem most nagyon akadszik a pedalon. De el tudod forgatni is őket. És ezt hogy csinálod? Hát fönt fogod ezt a kis háromszög alapú mackó sajt, és akkor azzal próbálkozol elmozgatni. Valamiért meg trükközök. Egyet nem értek, hogy nekem most valamiért nem működik a pedalon. Na mi történt? Jaj, most lennék, de... Nem, hogy most halt meg a joystickom, mert eddig nem volt neki semmi bajára. Istenem, jó vagyunk. Találkom, hogy nem mozdul oldalra. A tiéd az egy, nézd meg. Nem irányban, nem? Hátra. Csavarodik. Csavarodik, én mindjárt most csavarodok be. Azt nem is mondtam, hogy a kapus meg úgy tud bár mozgatni, hogy a földre felével benyomod a vízgentyűt tetején és akkor ugye elmozdul. Hát nem tudom, nekem büszke megadta magát ez így. Pedig pont a videó elején mondtam el azt, hogy én büszke vagyok rá, mindkettő működik. Istenem, igen. Várjál, nyomok egy rezetet hátra vissza. Próbáljuk ki újra. Hátra visszatérve. Jó lesz, ez nem hiszem. Nem hiszem el. Én valahogy ebben jó vagyok, tehát a második azok úgy általában jellemzőek rám. Szidom az asztrológiát, de valami a csillagjaimban meg vagyok írva, hogy... Körülbelül így most a szívem nekem is. Most már mozog. Na. Hát mit csinál ez a személy? Ez a konzert tiszta rejtész. Figyelj! Na, csináljuk. Mi alapján dönti el? Hát nem sértem ezt. Ha így tartom, akkor igen, de ha így tartom azért vicces, mert így viszont igazából tükrözve mozgok. Tehát úgy gondolom, hogy a focit láthattuk, igazából lefújhatjuk ezt a meccset, 9-3 a Gyuriknak. Most kicsit kell kapcsolnom, mert ugye így tudod csak játékot váltani. Na. Jöjjenek akkor a cartridge-ek, itt van például ez a Garfield Vietnam című játék, ami abszolút egyedinek tűnik ezen a grafikán, tehát ugye tudni kell, hogy a régi játék nagy része űrben játszott, mert az kicsit egyszerűbb megcsinálni, mint bármi más.
Minden esetre érdekes az a szovjet kozmonauta feeling, amiről a Polittól egy kis tinti. Hát egy szűkségét tenni az nagyon mellé. Ami valójában lehet, hogy zöld lenne csak. Hát most van rajta egy pont, fejlődünk. Na, haladás. Na, megvan. Megérkezett a szokásos térpont. Így van, tehát pervers fantáziára. És elmozgunk. És ez mi ez? Ez gyakorlatilag kérlek szépen egy űrhajós játék akar lenni, de és megint nem akar engedni mozogni. Azért, hogy föl lefelé, hát befelé nyomással tudsz ugye lőni a másikra. Igen. És az a vicces, hogy ott születsz újjá, ahol meghaltál innentől kezdve. Ó, basszus, de nem mozog. Na most beragadtál valami bolygóba, én csak is tudom kiírni magam a bolygóba, érted így. De az is problémátok, hogy megtalálja engem. Elmújt meg én. Elmújtam. Jó van, perfekten. Úgy megpróbálom, hogy ketten be tudjuk robbantni magunkat a csillagba, de hát ez így nem. Ez milyen grindcore alatt lehetne? Nagyon jó, tökéletes. Na de, Köszönjük szépen. térjük akkor rá az utolsó játékra még ezzel a gépen. Ez pedig ugyebár a Magische Zahlen című játék, ami azért is érdekes, mert ugye gyerekek közismerten mi már szeret egy csány videójáték konzol, amit matekozni rajta. Na, és ezt nagyon eltalálták. Logikai játékok? Bizony, jól. Oktató nevelő jellegű játék. Oktató nevelő játék. Amennyire két játék van rajta, nézzük az elsőt. Na, itt látunk háromban nézzük, valamit variálni kéne szerintem vele. Hát, ez a level mozog. Megint mozog. Ez a játék. Ez a... valami számokat tudsz kérni, és ha beütök, akkor egy TT-t ad ki, ami pont úgy néz ki, mint két síró szem. Ennyit van itt akarni. Nem tudom, nem 21-est játsz? Sok lett, már bedobom. Bedobom. Hát ez sem jelent semmit, úgyhogy nem tudom képzelni. Az van, nem tudok németül annyira, hogy a Danke lesen az mit jelenthet. De biztos jó dolog lehet. Nem látom, hogy valamit itt. 11. Érdekes, egyik irányba tudom mozogni, és van az irányban. Valamit elvesztettünk. A szüzességüket már biztosan azon kívül. De nyomok egy rezetet, mert ez a gépen van rezet. Melyik ez nem volt, ez mégis egy feature kijavít már megint. Van rajta egy kettes számú játék. S betű, a G pont helyett S betű, S... Számokat látunk forró videóra. A 11-12. Nima játék címe. De azt látom, hogy lehet forgatni is, akkor játszunk. Valami csak lesz. Én most sem. Hát én meg forgatgatom, de... Nem tudom, ezt itt nullázzuk nem. Visszaszállás, Final Countdown van. Nem fog felrobbanni? Nem tudom. Vesztettünk. Tudod, mit vesztettünk? 12 perc az életünkből, azt vesztettük el. Viszont ha belegondolok igazából, ez a gép is egy elég nagy előrelépés volt, és egy hatalmas mérföldkő magában a videójátékos történelemben. És ezzel a kellemes fehérborral szeretném megköszönni Mind Jerry Lawsonnak, mind a Fairchild vállalatnak, hogy megalkották ezt a csodálatos szerkezetet. Egészségünkre! Egészség. Még két érdekesség a konzollal kapcsolatban. Egyrészt a Fairchild Channel-hez köthető az első easter egg a Video Baseball című játékban, ha a játék paraméternek a 43-at és az elérendő pontszámnak a 67-et adott meg, megjelenik a programozó Ray Celt neve, valamint 2009-ben elkészült rá a Pac-Man hobby programozók által, ami ezerszer jobban néz ki, mint az Atari 2600 féle hivatalos változat, még ha a színek korlátai miatt Pac-Man zöld és Blinkyből van 2.
Nos, most viszont szeretném a segítségeteket kérni, hogy melyik gépben mutassam be, hogy ha megint hardware bemutatóra adnám a fejemet, a Metal-féle Intellivision vagy a Commodore VIC-20-t. Fent a videó jobb sarkában elméletben találni fogtok egy kis menüt, ahol szavazhattok, de természetesen a komment szekcióban adott is érvényes. Akkor legközelebb következzen egy olyan formátum, mely ma már talán elfeledtem, mint a cartridge-ek, pedig időtálló, rengeteg adat elfér rajta, és nem is szükséges semmilyen speciális eszköz az olvasásához.